If we could run it back, and do you wonder if we could all of the things I didn't know I had to get out down the road inside of the same old caught in the circles round they go. It's hard when you keep Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket, ebben a videóban folytatjuk a kalandozásainkat. Ezúttal Sárvárt és környékét néztük meg, jártuk be. 2 részben nézhetitek meg a videót. Ez az első itt most Sárvárra koncentrál és a Nádasdy várra. A videóban láthatjátok a vár parkjának, magának a vár kiállításainak a bemutatóját, a Csónakázó tó területét. Ott a partján ettünk egyet, hát nem mondom, hogy ettünk egy jót, úgyis majd meglátjátok. Sárvár ugye Vas megyében található, és igazán gazdag látnivalókban. Egyáltalán nem vonatkozik az, aki ide ellátogat. Tegye ezt akár a wellness miatt, akár gyógyulási célral, akár aktív kikapcsolódást keres, vagy épp a történelmi látnivalókat akarja megnézni. Minden itt van, egy helyen, nagyon szimpatikus város. Az ő mottójuk a honlapjukon az, hogy ha nyár, akkor Sárvár. Nem cáfolt rá erre a kijelentésre a település. Bár meg kell mondanom, hogy kicsit vegyes érzésekkel jöttünk el. Ahogy úgy megfogalmaztam magunknak, minden elégedett voltam, amiért nem kellett fizetni, és minden némi csalódást okozott, ami pénzbe került. És ez nagyrészt köszönhető annak, hogy csodálatos, elbűvölő város. Rengeteg növényzettel, árnyatadó fáik, ősfáik vannak, olyan bájos utcáik, amelyel nem sok város büszkélkedhet. De nem győzöm hangsúlyozni, hogy amivel engem személyesen elbűvölt, az a természet. Majdhogy nem bármerre jártunk, karnyújtásnyira volt. Amiért most ide és pont ide látogattunk, az az, hogy pár éve Nádasladányban megtekintettük a Nádasdy kastélyt, a felújított Nádasdy kastélyt, és mondanom se kell, hogy elbűvölt. Nem a legnagyobb, messze nem a legnagyobb kastély Magyarországon, de messze a legbájosabb. Rendkívül igényesen felújított, berendezett kastélyról beszélünk. És hát bizonytalan ez is benne van abba, amit az előbb mondtam, hogy mindenki csalódást okozott, amiért fizetni kellett, mert valahol felállított bennem egy elvárást a Nádasdy várral szemben is, ami valljuk be nem állta ki a próbát. Bár egy egészen rendkívülinek mondható állandó huszár kiállítással rendelkeznek, a huszárság történetét tényleg a legalaposabban mutatják be, ezt mégsem tudta feledtetni az egyéb hiányosságokat. Hiányosságoknak nevezem őket, de nyilvánvalóan nem könnyű fenntartani. Sem egy ilyen intézményt, hát még felújítani. Elvileg a termekben videó rögzítésére csak külön engedéllyel van lehetőség, így pont ezt a huszár kiállítást egyébként nem is tudom nektek bemutatni ebben a videóban. Szinte minden mást viszont igen. Through some hardship, proud of those nights when they didn't think I'd make it. Ooh. Even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. Proud of these lungs for the way they kept me breathing. Proud of how my feet kept me running in the deep end. Ooh. Even when they feel heavy, I'm proud of every part of me. I'm proud. I'm proud, proud of every part of me. I'm proud, so proud,
És hogy egy kicsit a piszkos anyagiakról is szó essen, ha már Nádasdy kastély kontra Nádasdy vár. A teljes áru felnőtt belépőjegy tekintetében elenyésző 100 forintos különbség van. Viszont ez az arány egyébként a vár és a kastély körüli park tekintetében némileg fordított, már a személyes rangsoromba mindenképpen, ugyanis pont a vár körüli park az felülírhatatlan. Olyan ősfák vannak ott, amiknek nem csak az árnyatadó hűsége, hanem már maga a látványa is felbecsülhetetlen. Mindenképpen egy kincs, mindenképpen egy nagyon nagy kincs. Egyébként igyekszem majd a Nádasdy kastélyról készült felvételeket is rendezni egy videóvá, és bemutatni nektek. Bár nagyon sok helyen, így a térképen is Nádasdy várként utalnak rá, természetesen a maga vár története nem velük kezdődött, bőven nem velük kezdődött. A Sárvári vár első írásos említése 1327-ből maradt fent, amikor is Károly Róbert birtoka volt. Csak az 1424-es évek után került el, vagy át Kanizsai Orsolya férje Nádasdy Tamás birtokába. Mivel azonban a Nádasdy család fénykorában Magyarország egyik legbefolyásosabb, legnagyobb hatalmú főúri családja volt, hát így talán bocsánatos bűn, ha mindenki róluk vagy utánuk Nádasdy várként emlegeti csak.
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong, that I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go. Igen, nem akarják, hogy nagyon közel kerüljünk. Itt is van egy még önként jelentkező. Itt mögöttünk. Sometimes I'm a loner. I wish that you lived closer.